Jó reggelt, sziasztok! Éppen úton vagyunk, megyünk Frankfurtba, a reptérre, ugyanis elindulunk életünk egyik nagy kalandjára, vagy hát következő nagy kalandjára, ugyanis Ázsiába megyünk, mégpedig Shanghaiba, Kínába. Ez lesz az első állomásunk, de még következő állomások is tervben vannak, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk a következő utazásunkat. Megérkeztünk, leszálltunk, fárasztó volt az út, viszont ide értünk, és akkor most megyünk, átveszünk a csomagunkat, és átmegyünk a határon. Megérkeztünk Kínába, és a főzés annyira modern, hogy a víznek a sótartalmát kijelzi milligram per literben, és egyébként meg testhőmérsékletű vizet ad ki 36%-os, mert ez a legegészségesebb inni. Most érkeztünk meg Shanghaiba. Már megvannak a csomagjaink, illetve megvan a jegyünk a Maglev vasútra is. Igen, én nagyon izgatott vagyok, nem sokára beszáguldozunk egy mágneseken lebegő vonaton Shanghai belvárosába. Átveszük a szállást, és az biztos, hogy én iszok egy kávét, és utána megpróbáljuk felfedezni a várost. Eszek valami csípőset. De megeszik valami csípőset. Most voltunk az első kínai éttermünkbe, kiválasztottunk az utcán egy szimpatikus, ahol sok ember volt, és ami a number one, a top favorit volt a helyen, ami a hely híres specialitása, megrendeltük. De nem volt egyáltalán csak kínai feliratok, és sőt, az eladó fordítóval próbáltunk kommunikálni, mert nem nagyon értették, hogy mit szeretnénk. Az eladó annyit nem tudott kínaiul, hogy thank you, és mindent le kellett fordítani, oda-vissza fordítóztunk, majd egy 15-20 perc nehézség után sikerült megrendelnünk egy tál békacombot. Érdemes mindenképpen valami fordítóprogrammal ide érkezni, ugyanis a fordító hiányában ilyen problémákba ütközhetek, hogy csirkének hiszitek a békacombot. Most pedig itt vagyunk már a Nanjing Roadon, és itt fogunk egy kicsit körbenézni, meg lehet veszünk egy kávét. Sziasztok! Itt vagyunk a Kew Gardenben, ez Shanghai szívében talált, egy hatalmas nagy kert, remélem jó helyre jöttünk. Nem biztos egyelőre, hogy jó helyen vagyunk, de semmi baj, valahol itt a környéken. Dolgozunk a navigáción. Igen. Itt vagyunk a nem Kew Gardenben, vagyunk. de ez a megállónál lévő egy másik kisebb park, most átsétálunk a Kew Gardenhez. Na, szóval most fogunk a Kew Gardenhez érni, ha minden igaz. Vettünk vizet, illetve mangót. Ezen a területen, ahol most vagyunk, ez már a Kew Gardenhez tartozik. Ilyen nagyon szép régi épületek vannak. És mögöttünk, ami hát valamennyire látszik,
az pedig, ha minden igaz, akkor Kínának az egyik legöregebb teaháza. Így van. Oda fogunk nem sokára bemenni, megnézzünk és iszunk egy teát. Igen, egyébként nagyon-nagyon sokan vannak, de tök jó hangulata van, és gyönyörű szépek az épületek is. Megy le a nap, de egyébként nagyon-nagyon-nagyon tetszik a város, nagyon jó a hangulata, nagyon tiszta, és fura illatok vannak, de egyébként nagyon jó. Bejöttünk végül kajálni egy klasszikus kínai étterembe, 3 fogást fogunk enni, egy előételt, levest és főételt ketten együtt, mert Megpróbálom minél több mindent kipróbálni ez alatt a 2 nap alatt. És a 3 fogásért összesen 10 eurót, kb. 4000 forintot fizettünk. Jó reggelt, sziasztok! Sziasztok! Ez ma a második napunk itt Shanghaiban, és most indultunk el a Shanghai Towerhez. Így van, eljöttünk ide a belvárosba, az üzleti negyedbe. Gyönyörű, szép zöld egyébként, hatalmas fák vannak, rengeteg bokor, és egyébként meg tök csendes a belváros. Pont azért, hogy tegnap említettük, hogy mindenhol elektromos autók vannak, szerintem 20 autóból 19 elektromos. Igen, nagyon jó a metróhálózat is, és jó a levegő, meglepő módon jó a levegő is. Direkt reggel megnéztem egyébként a levegőindexet, és kiválónak írta. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nagyon sokat számít ez a rettentő sok elektromos autó. Úgyhogy most pedig, hát kicsit későn sikerült felkelnünk, ugyanis elég erős jetlagünk van, de 11:30 van, úgyhogy első megállónak elmegyünk most megnézni a Shanghai Towert, és akkor utána, hogyha még belefér, akkor mindenképpen szeretnénk egy buddhista templomot is megnézni, de mindenképpen majd még jelentkezünk. Sziasztok! Itt vagyunk a Shanghai Towerben. A jegy, amit megvettünk, az 2 főre 360 yuanbe került, és hogyha jöttök, akkor nagyon fontos, mindenképpen hozzatok magatokkal útlevelet, ne kövessétek el azt a hibát, amit mi nem hoztunk, és nagyon nagy szerencsénk volt, hogy beengedtek személyigazolvánnyal is, de elviekben elvárás az, hogy legyen nálatok útlevél. Itt vagyunk jelenleg a 128. emeleten, itt van a kilátó. És egyébként gyönyörű kilátás van, nagyon szép tiszta idő van, nagyon szerencsénk volt, mert kifogtunk egy napos napot, annak ellenére, hogy már elkezdődött az esős évszak. Kicsit páras a levegő, de nagyon-nagyon messzire el lehet látni. Egyébként nem is csoda, mivel ez a világ 3. legmagasabb épülete, 632 méter magas. Igen. A Burj Khalifa és a Kuala Lumpur-i torony után. Nagyon szép. Igen.
eljöttünk most kajálni a Shanghai Tower aljába, ugyanúgy egy hagyományos kínai típusú ételt eszünk. Valószínűleg ez valami menzakaja lehet. Igen. Mert hogy ilyen szed magad minden vöstra, lemérik, hogy miből fogsz venni. Én eszek padlizsán, krumplit, paradicsomos tojást, valami fokhagymás, húsit. Ezt tudom, amilyen fasép lehet, zöld babot, te pedig... Fogalmam sincs, én ezeket eszem. Az tudni biztos, hogy ez sertéshúsi, ez gomba. Van tofu, valami sertés nyelv talán, de azt nem tudom mi az. Majd kiderül, hogy finom-e. Van tojáslevesünk, meg kaptunk hozzá egy adag rist is. Végeztünk a Shanghai Towernél. Meg is ebédeltünk. Meg is ebédeltünk, és most megyünk tovább, megnézzük a templomot. Egy buddhista templomhoz megyünk. Egyébként Shanghai, mint város, nagyon-nagyon élhető szerintem, legalábbis amit láttunk belőle. Nagyon szép, nagyon tiszta, és nagyon kedvesek az emberek is, bár angolul szerintem senki se tud, vagy hát nagyon-nagyon kevesen, akikkel ideig találkoztunk éttermekben itt-ott, senki sem beszélt angolul, de ettől függetlenül szerintem igen, a nagyon nyelvvel kedvesek sok voltak. probléma van. Igen, úgyhogy egy olyan applikáció mindenképpen jól jön, ami ilyen fordító, amiben csak így belebeszéltek, és utána ők is visszabeszélnek kínaiul, úgyhogy ezt mindenképpen ajánljuk. Igen. Illetve amit szintén nagyon javaslunk nektek, az a közlekedésre egy applikáció, amivel jelenleg mi is utazunk, aminek a neve? A map. A map, igen, ugyanis ezzel nagyon-nagyon pontosan lehet követni, hogy milyen busszal mentek, milyen metróval mentek, mikor fog az jönni, mutatja annak azt is, hogy pontosan milyen járatra kell szállnunk, és hogy annak az ára, a jegynek az ára mennyibe kerül. Szintén nagyon érdekes, itt vagyunk egy Huawei boltba, ahol hát igazából nem csak telefonokat, hanem autókat is árulnak, ráadásul nagyon csúcs kategóriás modelleket, mégpedig olyat, ami beszédre kinyitja az ajtót, lehajtja az üléseket. Egy Huawei modell, mégpedig egy elég nagy kategória, szóval nem tudom, majd kiírom nektek ide valahova, hogy pontosan melyik modellben is ülünk. Hát azért is akartuk ezt kipróbálni, mert szerintem valószínűleg Európában esélytelen az elkövetkezendő években, hogy ezt ki tudjuk próbálni. Én itt filmezek. Kincsi. Ilyen nagyon lágy, macsás, és szerintem pisztáciás töltelék. Kóstold meg! Jó étvágyat! Jó étvágyat! Kínai macsás tekercs. Valami piskóta tekercs. Kincsi. De puha.
Hogy babos ez? Megint úgy vettünk valamit, hogy fogalmunk sincs, hogy mit vettünk. Mert nyilván angolul nincs kiírva semmi. Babos tekercs. Úgyhogy amit pisztáciának hittünk, ilyen kis valamik voltak rajta. Valószínűleg nem pisztácia volt, hanem a bab. És macsás, babos, piskoltat tekercset kóstolunk, ami egyébként meglepően nagyon finom. Nem túl édes. Köszönöm. Nagyon finom. Itt vagyunk a Jing'an buddhista templomban, Sanghai szívében. Tök érdekes, hogy a felhőkarcolók veszik körbe ezt a nagyon régi épületet. 247-ben építették meg a kolostort, és a 20. században újították föl egy tűzvész miatt. Így van. Ami nagyon érdekes, hogy itt van egy hatalmas ülő szobor, egy buddha szobor, 15 tonnás, és egyetlen egy óriási jáda tömbből van kifaragva. Ami még nagyon-nagyon érdekes, hogy ilyen erős füstölő illat van, ugyanis ide jönnek a helyiek imádkozni. Igen, mert ez a mai napig aktív buddhista kolostor, rengeteg helyi van, imádkoznak, füstölőt gyújtanak. És szerzetesek is lakják. Belépő az 50 yuanba kerül per fő, amit vagy Alipay-jel tudtok kifizetni, vagy pedig készpénzes formában. Na, a napunk végére érkeztünk itt Sanghaiban. Most még kijöttünk este megnézni a Bundot, hogy milyen teljes fényében. Igen. Nagyon tetszett a város. Nagyon tetszett nekünk a város, és nagyon sajnáljuk, hogy csak 2 napunk volt egyébként itt. Nagyon szívesen visszajönnék egyébként, és hogyha ti tehetitek, akkor egy kicsit több napra gyertek, ugyanis rengeteg a látnivaló. Nagyon megérte, nagyon tetszett, az emberek nagyon kedvesek, a város nagyon tiszta, nagyon modern. Igen. Tömegközlekedéssel pillanatok alatt el lehet jutni bármelyik pontjára. Igaz, nagyon kicsi Szegletét láttuk, de minden percét egyébként nagyon... Minden pillanatot nagyon élveztük, igen. Kaja is jó volt. Igen. Most este még kijöttünk ide a Bundra megnézni. Igen, ez talán egy jó befejezése itt a Sanghai epizódunknak, hogy innen köszönünk el tőletek. Aztán holnap reggel 5-kor irány a reptér, és megyünk Szöulba. Így van. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk oda is. Sziasztok! Sziasztok! 对我心门敲叮咚，那些谜语全听懂。